A Magyar Kultúra Napja alkalmából ma este mutatja be az M5 csatorna, a Nemzeti Könyvtár által készített Látjátok Feleim című dokumentumfilmet. Az Országos Széchenyi Könyvtár főigazgatója Rózsa Dávid itt ül a stúdióban. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! A kalendáriumban már hallottunk arról, hogy mi is volt ez a munka. Röviden, tömören kérem, foglalja össze. Tavaly ősszel Ferenc pápa látogatása alkalmából az Országos Széchenyi Könyvtár készítette el Magyarország kormányának ajándékát a Szent Atya számára. Ez az első magyar szövegemléket, a halotti beszédet is őrző Prajkódexnek a díszmásolata volt, és ennek a díszmásolatnak a készítési folyamatáról, illetve magáról, a halotti beszédről és a Prajkódexről készítettünk egy nagyjából fél éves munkával egy lírai dokumentumfilmet. Készítettünk, tehát ezt önök készítették. Így van, ezt a filmet az első betűtől, vagy első hangtól az utolsóig mi készítettük, tehát nem csak a díszmásolat fűződik az OSK szakembereinek a nevéhez, hanem a film elkészítése is, a vágás, az operatőri munka, a hangmérnöki munka, a rendezés, a forgatókönyvírás, minden. Igen, mondom még egyszer, a kódex elkészítéséről tegnap beszámoltunk, a filmről viszont most fogunk egy picit részletesebben beszélni. Ez egy úttörő vállalkozás volt. Hát azért az OSK profiljába eddig nem vágott a filmkészítés, de gyanítom, hogy a jövőben esetleg folytatják ezt a munkát. Ez abszolút így van. A Széchenyi Könyvtár korábban nem készített ilyen filmet. Természetesen kisebb vállalkozásaink voltak, hiszen az ismeretterjesztés az azért mégiscsak a könyvtár profiljába vágó tevékenység, de ilyen típusú munkát korábban nem végeztünk. Ami egy nagyon érdekes megoldás volt, az az, hogy gyakorlatilag a kódex díszmásolatának az elkészítésével párhuzamosan zajlott a film készítése is. Tehát, ahogy folyamatosan nyomon követtek minden mozzanatot. Tehát ahogy elkezdtük a munkát a díszmásolattal, gyakorlatilag amint a restaurátor szakemberek kezelésbe vették a dokumentumot, már rögtön elkezdtük készíteni az első felvételeket, tehát az operatőr kollégánk ott állt minden egyes munkafázis mellett, minden egyes munkafázisnál a szakembereink mellett, és több mint 20 órányi. És gondolom, ő is szakember volt, tehát egész más szemmel tekintett erre a munkára. Persze, persze, és több mint 20 órányi nyersanyagot készített, 900 fájl készült az egyes munkafázisokról, tehát onnantól kezdve, hogy a restaurátorok kézbe veszik, onnantól odáig, hogy, vagy azon keresztül, hogy a digitalizáló szakemberek fényképezik a több mint 800 éves pergamenlapokat, a kézirattáros kollégák, a kutató kollégák megszólalás keresztül magának a mesterműnek, a könyvtestnek és a borítónak az elkészítéséig. Minden egyes apró momentum gyönyörű képekben rendelkezésünkre. Biztos majd tudják máshogy is használni, tehát a más munkájuk kapcsán, de a bemutató az nem tudom, 70 perc lesz, vagy milyen hosszú? A film az egy 70 perces film, tehát ebből a hatalmas anyagból. Igen, pont erre gondoltam. Azért ez nem lehetett semmi. Nem lehetett semmi, hát van olyan előzetesünk is, a filmhez több előzetes is készült, az egyperces előzetesünket egyébként már több mint 59 ezeren látták a Facebookon, de van olyan előzetesünk is, amelyet csupa olyan képből, felvételből tudtunk összeállítani, amelyik nincs is benne a filmben, és ezek is gyönyörűek, és fájt a szívünk, amikor ki kellett vágni. Igen, hát ilyenkor az embernek döntenie kell, hogy ma ez marad, azt sajnos ki kell venni. Mit tanultak ennek a filmnek az elkészítéséből? Ez a film mindenek előtt, illetve ez az egész projekt, ez egy... Tehát ez egy program. Ez, igen, ez egy hatalmas csapatmunka volt. Több mint 30 ember dolgozott rajta, a könyvkötő és restaurátor szakemberek, a kutatók, könyvtáros kollégák, kreatív szakemberek, és ez, hogy mondjam, úgy vettem észre, hogy ez mindenki számára flow élményt adott. Mindannyiunk számára egy különlegesen értékes
munka volt. Tehát adta egyrészt a csapatmunkának az örömét. Amikor a nem győzi hangsúlyozni a csapatmunkát, ezek szerint rettenetesen fontos volt. Enélkül nem sikerült volna. Ha van, amikor nem lehet nem hangsúlyozni, hogy igazi csapatmunka volt, akkor... Tehát ez akkor nem közhely, mert sokszor ugye az, de ez nem az. Ez egyáltalán nem közhely, tehát adta ennek az örömét. Másrészt az, hogy az, amit mi most ezzel csináltunk, az valójában a mi számunkra még ennél is több. Lényegében maga a projekt és maga a film is egy vallomás az írott magyar kultúra csodáihoz, a nemzeti könyvtár csodájához és a magyar kultúra csodájához általában. Ezeket adta nekünk ez a munka. Ezt a filmet a Magyar Kultúra napján mutatják be, de amit ő most megfogalmazott, abból pedig az következik, hogy van még mit bemutatni. Akadott még néhány csoda, ön ezt nálam sokkal jobban tudja, amit hasonló módon fel kell dolgozni, és gondolom fel is fognak dolgozni, mert ez erőt adott, vagy adhat a következő film elkészítéséhez. Így van, rengeteg ötletünk van, rengeteg anyagunk van, és nagyon sok, azt gondolom, hogy érdekes, és mindenki számára érdekes projekttel készülünk. Csak ehhez a filmhez készültek most olyan szakértői előadások, amelyek gyakorlatilag szabad egyetemi előadásként vágás nélkül kihelyezhetők az online térbe, és vannak is ilyen irányú terveink. Akkor mondjam azt, hogy kérdezem úgy, hogy ez egy újabb lehetőséget nyitott meg az önök részéről? Abszolút így van, és most már látjuk, hogy képesek vagyunk megcsinálni. Nagyon büszke vagyok arra, hogy amikor elküldtük a filmet az M5-nek, akkor az a válasz érkezett vissza, hogy ennél méltóbb művel nem is készülhetnének. Kollégák, elismerték a kollégák munkáit, könyvtáros kollégák munkáit. Igen. Hát nagyon szépen köszönöm. Nézzék meg ma este ezt a filmet, dokumentumfilmet, amit az Országos Széchenyi Könyvtár munkatársai készít, és remélem, hogy látunk még hasonlókat. Rózsa Dávid főigazgatóról beszélgettünk az előző percekben. Köszönöm, hogy befáradt. Én is köszönöm, minden jót kívánok.